Jó éjszakát, Anni Panni! Boribon és Anni Panni szamócaszedésből térnek haza. Amint mennek, mendegélnek, egyszer csak megpillantanak egy nyivákoló kis cicát. Mi bajod van? Éhes vagyok. Gyere velünk, kis cica, adunk neked vacsorát. Most már 3 mennek hazafelé. Otthon megvacsoráznak, aztán édes szamócát esznek. A kis cica tejet iszik, mert nem szereti a szamócát. Vacsora után megfürödnek. A cica is jól megmosakszik, de víz nélkül. Fürdés után Anni Panni mesét mond. A cica is nézegeti a könyveket. Mese után Anni Panni azt mondja: most aztán aludjunk? Boribon körülnéz. Hova lett a kis cica? Biztosan hazament, mondja Anni Panni. Anni Panni lefekteti Boribont. Jó éjszakát, Boribon! Aztán ő is lefekszik. Jó éjszakát, Anni Panni! De Anni Panni zajt hall. Valaki nyafog. Ki nyafog? Boribon? Nem, Boribon már mélyen alszik. A fürdőszobában nincs senki. Az étkezőben sincs senki. Akkor hát ki nyafog? Megvan! A kis cica előbújik egy könyv alól. Nyaf! Engem nem fektettél le? Azt hittem, hazamentél. Nem is tudom, hol lakom. Már 3 napja eltévedtem. Hadd maradjak nálatok. Itt maradhatsz, kis cica, de hova fektesselek? Töri a fejét Anni Panni, de nem jut eszébe semmi. A kis cica okos, hamar talál magának jó meleg helyet. Most már mindenki alszik. Jó éjszakát, Anni Panni, alhatsz te is.